alsó részén ott látnak. Menjünk fel, megmutatom, hol van az a Chiquitita, amit tudjátok, Magyarországon mi kaptunk, az tök jó. Most lefényképezem. Ami kolumbiaiban nem volt. Azzal is összeáll. Ilyen, tudod, az a matrica volt rajta mindig. Chiquitita vagy Chiquita. Emlékszem arra. Olyan szép rajzolata van, nem? Nagyon. Banana. Érzed, hogy most is egy reggel jöttünk, ugye nem esett, de tök nyírkos. Itt egy csomó. De tényleg jó itt a páratartalom azon a részen.